dobjál nekik. Marcsi. Nem olyan nagyot kellett volna. Jó, picikiket dobjanak. Csipkedjél. Ne olyan nagyot. Marcsi. Csipkedjél. Kvák, kvák. Ha, hát. Én értek a kacsákhoz. Tessék, töltest el neki. Csipkedjed neki, hogyan? Egy kacsa itt is van, a vízibiciklibe, egyet én. Dobáljad nekik, Marcsi, mert elmennek a kacsák. Hoppá. Na jó, bármi vagy akadatoskodtam. Mi, aztán félsz a víztől? Nem? Akkor? Na jó, egy kicsit.